Tanulta és tanította is a kosárlabdát. 1947-ben Párizsban részt vett a főiskolai világbajnokságon, és tagja volt az 1948-as londoni olimpiai keretnek is. Június 2-án ünnepli 90. születésnapját Verbényi József. A Kosárlabda Szövetség közgyűlésén tartott ünnepségen a jelenleg betegágyában gyengélkedő szakember távollétében felesége fogadta a születésnapi köszöntést, és a MOB, valamint a Testnevelő Tanárok Egyesület által közösen készített díszoklevelet, amellyel Verbényi József kivételes és példamutató életpályáját ismerték el. Tanított a TF-en és az újpesti Könyves Kálmán gimnáziumban is, ahol pezsgő kosárlabda életet teremtett. Egy valódi vérbeli pedagógus volt és sportember, ennek minden pozitívumával ebből egészen biztos meg vagyok győződve. Úgyhogy nagyon boldog születésnapot kívánunk neki, az újpesti diákok nevében is, és hát kívánjuk azt, hogy még sok-sok évig legyen közöttünk. Sporthírekkel legközelebb 23 óra előtt az M1-en várjuk Önöket, köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!